tálacsászárné. Még alszik fenség. Akkor legfőbb ideje, hogy felkeljen. A szép császárné zsenge még, ráfér még némi segítség. Míg minden leckét jól megért, rájön, hogy együttműködni miért jó. Épp mint egy paraszt olyan ő, tényleg nem tudja azt, mi illendő. Kínos, nem engedelmes és nem jó, ő mint egy narcisz épp olyan, s önfejű. Ám egy császárnénak illik fényes példát adni, mindig illik önfeláldozóan élni, értünk? Csak ugyan! Mi történt? Mondd, ennyi alvás miért is kell? Miért ne? A lustulást nem tűröm el. Oly fáradt lettem. Mi veszek, ötkor felkelünk? Épp, hogy az óra üt minden reggel. De az én férjem épp arra kért, pihenjek, friss legyek mára. Pihenni miért? Hisz elmondta azt, ma éjjel megkímélt téged a násztól. Ezt nem hiszem. Hát én is alig. Hogy lehet ennyire bárdolatlan? A fiamnak nincs előttem titka. Ez nem igaz. Csak kérdezd meg tőle. Megkérdem. Miért nem hiszed el? Csak rosszul jár ki, meg nem ért. Na persze. Ne vesszünk össze, nincs miért. Hát, nincs is. Az etikettet jegyezd meg jól, és meg nem szól senki majd téged. Hadd üljek lóra. Utaság. Nem elegáns. Egy császárné nem lovagol. Rémes szeszély. Mit volna az? Az etikett megtiltja néked, ezt tehát nem teszed. Mert egy császárnénak illik fényes példát adni, mindig illik önfeláldozóan élni, értünk. Hadd lássam én a fogsorod. Azt látnunk kell. Miért kéne? Hát nem túl nehéz. Nyissa már ki, hát. Túl sárga minden szégyen így. Ló volnék én. No ne, de viszont bálvány. Csak kritizál, semmit nem enged, mindent, mit kívánok, elvesz. Azért teszem, hogy végül megértsd, hű lehess majd a császári elvhez. Azt mondom én, hogy féltékeny rám. Féltékeny rád, hát ez több, mint vicces. De én... Tanulj némi szerénységet. Jó volna. Nem! Lép közbe, Franz József, látod, hogy bánt az anyád. Egy császári elvhez. Szívem húz, hogy álljak melléd, de hidd el, sokkal jobban tennénk, ha mégis inkább ő rá hallgatnánk. Légy jég! Légy kő! Cserben hagysz.